női lélekhez nagyon közel állnak képei. A harmóniát, szépséget, hazaszeretetet, a tisztaságot és az emberek iránti tiszteletet tükrözik, hangzott el Nagy Éva festőművész kiállításának megnyitóján a Hild Viktor városi könyvtárban. A Szolnokon élő művész kedvelt témája az alföldi táj. Olajképei az Egyesült Államoktól Ausztráliáig számos országba jutottak el. Több külföldi nagykövet otthonát díszítik képei. 2002-ben a Kapitóliumban volt kiállítása, 2004-ben pedig egy Chicagóban kiírt pályázaton a Magyar Tanya című festménye első díjat nyert. Én fegyverneki születésű vagyok, de Szolnokon élek most már, és az Alföld és a Tisza a kedvenc témám, és a külföldre szakadt hazánk fiai nagyon szeretik ezt a témát. Tehát főleg ők tudják igazán értékelni a Tiszát és az alföldi tájat. Mi itt vagyunk, minden nap nézhetjük, de a külföldiek képesek könnyezni is egy tájkép láttán. Az olajjal és akrillal dolgozó festőnő gyermekkorában is szívesen rajzolt, de igazából 10 éve, amikor a lánya egyetemre ment, kezdett el alkotni, kiegészítve orvosi asszisztensként keresett jövedelmét. Autodidakta módon tanultam, a családban senki nem volt, aki festett volna. Mondjuk apukámnak nagyon ügyes keze volt, mert ő kovács volt, és a vasat nagyon tudta alakítani úgy, mint a csipkét. Képei nyugalmat, harmóniát árasztanak és egy kis nosztalgiát ébreszt, élénk színhasználatával, valósághű ábrázolás módjával. Talán a kiegyensúlyozottságomat köszönhetem ennek, hogy megnyugtat mindig a festészet, és nekem ez nem munka, hanem nyugtató. És a közönségemnek is azt kívánom, hogy relaxáljon a képek előtt, és lazuljanak el, mert minél többet tudják nézni a képeket, annál jobban el tudják felejteni a rohanó életet, és egy kis megnyugvást találnak a kiállító teremben. Nagy Éva kiállítását az érdeklődők a Hild Viktor városi könyvtár Hild termében július 10-éig a könyvtár nyitvatartási idejében tekinthetik meg.